Én nagyon késői harcos vagyok, ilyen szempontból késői színer, illetve azt lehet mondani, hogy harmadik generációs, tehát egy kicsit már foglalkoztak azzal, hogy mi ennek a történelme, illetve mi ennek a jelentősége, ami lezajlott az informatika berobbanása után, és gyakorlatilag ilyen nemzedékek először ugye úttörőként elkezdték, folytatták, és én igazából a úgynevezett harmadik generációja vagyok már annak a társaságnak, aki ezzel érdemben foglalkozott. Viszonylag későn a 80-as évek végén kerültem kapcsolatba először, akkor kezdett el foglalkoztatni. Ugye az informatika az általános iskolákban, az iskola számítógépekkel próbáltunk ö, ismerkedni, és én a 90-es évek elején kaptam meg az első személyi számítógépemet, viszonylag, viszonylag későn ilyen szempontból, és, és szintén viszonylag későn szippantott be minket az a szubkultúra is, amivel foglalkozunk hobbi szinten a mai napig, de de azt lehet mondani, hogy míg mások ezt ilyen epizódként élték meg, azért mi ebben benne ragadtunk. Mi kimaradtunk a budapesti nagy klubéletből, hogy azt lehessen mondani, és kicsit mindent magunknak kellett megcsinálni vidéken, egy kisvárosban, és tényleg az iskola informatikai nem tudom, ilyen külön órái után, ahol tényleg magával az informatika tanárral, aki ki lett nevezve ugye informatika tanárnak az iskolában, jellemzően a matematika tanárok, de hát velük együtt ismerkedtünk, meg próbáltuk egyáltalán válaszra bírni a számítógépeket, meg találni azt, hogy ez mire jó. A korai magazinokkal, ugye az ilyen mikromagazinokkal, Commodore újságokkal, ezekkel próbáltuk valamilyen szinten fejleszteni magunkat, és amikor én először megkaptam, mondom, az otthoni számítógépemet, akkor már ugye azért jó pár barátomnak volt az iskolában, már azt lehet mondani, már programoztunk, meg játszottunk számítógépeken, és én nagyon vártam azt a pillanatot végre, amikor én is otthon végre a számítógéppel hát játszhatok, meg nyilván foglalkozhatok vele. Nagyon érdekes, hogy előtte napokban én már úgy voltam vele, volt egy Erika írógépünk, már azon már minden bajom volt, hogy most már az igazi számítógépemnek akarom nyomkodni a gombjait, de tudtam, hogy majd szombaton megyünk, és akkor szombaton fogjuk megvenni, és akkor hozták be ugye Ausztriából, és akkor végre használhattam otthon a számítógépet. És egyébként fekete-fehér tévénk volt, tehát azért voltak még kihívások utána ebben az időszakban, meg drága mulatságnak számított akkor még ugyanúgy a lemezmeghajtó, úgyhogy én is magnó kazettával kezdtem a Commodore 64-es használatát, és szép lassan jutottunk el egyébként odáig, hogy akkor szereztem én is lemezettséget, és már komolyabban érdekelt az, hogy ehhez a géphez egyébként miket lehet beszerezni. Az én gépemet azt Ausztriából úgy hozta be egy olyan kereskedő, aki arra szakosodott, hogy leadták nála a megrendelést, hogy akkor kell ennyi, meg ennyi Commodore 64, és akkor neki megvoltak a kapcsolatai, és ment és hozta. Akkor, amikor én kaptam, akkor nem volt ugye a Qualcomm listás a Commodore 64, tehát lehetett szerezni, ugyanakkor a nagy kereskedelme még mindig nem úgy történt, ahogy manapság, hogy vannak tényleg erre szakosodott külkereskedelmi vállalatok, hanem akkor azért inkább az volt jellemző, főleg a kis térségekben, hogy volt egy vállalkozó, aki ingázott, és ezeket a számítógépeket, ezeket behozta külföldről, és akkor eladta a piacon gyakorlatilag. Ami nagyon fontos, az a klubélet igazából, és a klubéletbe, aki hamar be tudott kapcsolódni, szerencséje volt ezzel akár helyi szinten, helyileg működtek ilyen mikroklubok, vagy az iskolában tényleg volt egy olyan tanár, akit ez nagyon érdekelt, és akkor ott egy közösség hamarabb kialakult. Mi inkább ilyen újságokból
próbáltuk keresni a kapcsolatokat. Tehát az első programokat is ugye inkább proszolgon keresztül, meg olyan hát önjelölt másolgatókon keresztül szereztük be, akiknek ugye elküldtük szépen, hogy mit szeretnénk látni a kazettán, vagy a lemezen. Ugye eleinte kazettát rendeltünk, és akkor kazettára felmásolta azt a néhány játékot, amit kértünk, és akkor azt kifizettük, ezt a küldést, és akkor így jutottunk az első játékainkhoz, és a klubéletről, meg az, hogy ez működik, arról viszont hát a KOV-ból, meg az 576-ból értesültünk, és akkor gyakorlatilag tudatosan kezdtük el keresni a kapcsolatokat. Tele volt a Commodore újság, meg a KOV, ami tényleg a legmeghatározóbb magazinok között volt, tele volt hirdetésekkel. Tehát szerintem Magyarországon akkor több tucatnyi ember foglalkozott azzal, hogy otthon volt a magnója, és akkor katalógusból szépen lehetett nála rendelni. Volt, aki úgy csak annyit tett fel apró hirdetésbe, hogy küldök katalógust, és akkor válogathatsz a játékok közül, amit tudok neked másolni. Volt, aki nyilván egész komoly listákat tett fel. A KOV-ba is a ProSorg 2-3-4 oldalakon keresztül listázta mindig a jobb játékokat. Ezeket lehetett rendelni, és akkor ezeket lehetett ugye, hát utána viszonylag gyorsan is működött, úgyhogy ezeket egyébként szerintem a vidékiek nagyon-nagyon kihasználták, hogy így jussanak játékokhoz. Nyilván ettől eltért az, ahol jó volt a klubélet, mert ott az ember lement egy doboz lemezzel, vagy lement a kazettájával, aztán akkor teletömték pillanatokon belül, meg válogathatott, hogy mit szeretne, hogy szeretne, de ott azért ott a klubélet ilyen szempontból, mivel pezsgett, azért ott volt egy ügyes kis ilyen elitizmus, meg hát hogy mondjam, ott sem úgy működött, hogy persze másolok neked, mert ráérek, meg nagyon, nagyon szeretnék neked segíteni, hanem először ki kell alakítani azokat a kapcsolatokat, hogy egyáltalán az ember oda ülhessen, szobáljanak vele, meg ne az legyen, hogy oda ment egy ilyen kis valaki, és akkor jó van, kisgyerek, ne ugráljál. Úgyhogy ezeknek is megvolt a maga bája, megvolt a maga igyekezet benne az emberben, hogy akkor olyanokhoz próbálják hozzá csapódni, akik most segítenek nekem abban, hogy játékokhoz jussak. Az a legérdekesebb az egészben, hogy ahogy ezek a játékok bekerültek Magyarországra, vagy egyébként a szoftverek nagy része bekerült Magyarországra, hiszen amikor elkezdtek az első számítógépek beérkezni, akkor gyakorlatilag tiltólistás volt a gép, hát honnan lehetett volna szoftvereket venni, hogyha maga a gép tiltólistán volt. Egész egyszerűen hát importálták a játékokat, és fiatalok importálták a játékokat, olyanok, akik valamilyen módon kapcsolatot tartottak, már akár a rendszerváltás előtti időszakban is külföldi crackerekkel, egész komoly cracker csapatokkal, és elég nagy tételben folyamatosan érkeztek gyakorlatilag a játékok, és ezeket az importőröket, akik egy idő után persze ugyanúgy crackerek lettek, ezek a ProSorg cégek nyilván kihasználták, de azért nem szoros értelmében volt azért egyfajta üzleti kapcsolat abban, hogyha már egyszer az egy piac, hogy játékokat másolgatok, és akkor ez egyfajta fekete piac volt, jó jövedelmező fekete piac, azt lehet mondani, akkor ezekkel az emberekkel érdemes volt kapcsolatot tartani, és akkor ők is egyébként ezt a tevékenységet, ezt sokkal könnyebben tudták csinálni, miközben maga az importálás folyamata, ahogy történt, az inkább egy baráti, meg egy ilyen underground mechanizmus volt, és nem pedig úgy vásárolták a szoftvereket külföldön, amit aztán ugye itt behoztak, és akkor árusítottak, vagy eladtak ilyen másoló cégeknek, hanem sokkal inkább kihasználták ennek a közösségnek azt a jellegét, hogy hát ingyen küldözgetik egymás között ezeket a programokat, és utána itthon pedig
szépen értékesítették azért ők ügyesen ezeket a játékokat. Magyarországon igazán komoly cracker tevékenység alig volt. Ami zavarta is a magyarországi crackereket, mert igazából a cracker társadalomnak az volt a fő mozgató rugója, hogy te adjál ki olyan játékot, amit még nem törtek fel, és ezzel szerezzél magadnak hírnevet, ezzel szerezzél megbecsülést, kerüljél feljebb az ilyen ranking listákon, és Magyarország ilyen szempontból nagyon rossz pozícióban volt, hiszen egy kicsit azért így is késve érkezett meg minden, és nem is volt szoftver iparága, legalábbis ami volt, azt ugye egyből elvitték nyugatra, és ott értékesítették, tehát nem igazán volt olyan, amire nem voltak a crackereknek felvevő csatornáik, illetve néha azért próbálkoztak, tehát a 90-es években már volt arra példa, hogy pont az ismertségük miatt a crackereket megkeresték, hogy segítsenek eladni a játékot, amit csináltak, viszont ebből sok esetben azért balhé lett, mert szinte minden esetben egyébként rámentek a magyar crackerek, és akkor ők ki is adták ezeket, bement gyakorlatilag a Warez piacra, és hát ugye az értékesítést ez egy kicsit azért agyonverte. Úgyhogy több ilyen játékkal megesett ez, hogy hát bizony a crackerek azok, a magyar crackerek azok végre egy Origi szoftver, és akkor feltörhetem, és akkor menő leszek vele, külföldön nyilván. Úgyhogy Magyarországra minden úgy érkezett, hogy import, és amiket mi látunk magyar csapatok intróit játékok előtt, mert vannak azért magyar intrók, azok általában mindig import intrók. Ezt onnan is lehet látni néha, hogyha az ember mondjuk betölt egy Commodore 64-es játékot, és egy ilyen import játékot tölt be, akkor bejön először egy intro, aztán akkor azt ugye tovább nyomja a Space-szel, vagy valami mással, és akkor bejön egy újabb. És általában az történt ilyenkor, hogy maga az importőr is rátette a maga introját, de ugye nem szedte le az előzőt, hanem csak hozzá linkelte a sajátját. Magyarországon 2 csatornán érkeztek azért, az egyik a postai megoldás volt, hogy leveleztek külföldi cracker csapatokkal, illetve a cracker csapatoknak és az úgynevezett swappereivel, akik terjesztették ezeket a játékokat. Ezt úgy kell elképzelni, hogy elég hatékonyan egy-egy swapper akár több 100 kontakttal tartotta a kapcsolatot Európában, és amikor volt valami terjesztésre érdemes dolog, új dolog, akkor a swappernek nyilván az jelentette a dicsőséget, hogyha ő juttatta el valahova először ezeket a játékokat, és Nyugat-Európában pedig az volt a presztízs, hogy volt mondjuk kelet-európai partnere valamelyik swappernek, az ilyen unikumnak számított. Más előnye nyugat-európai szemszögből nem nagyon volt talán a kelet-európaiakkal swappelni, de hogy akkor kicsit úgy még több emberrel tartották a kapcsolatot, és ez így bekapcsolt minket is, a magyarokat is a vérkeringésbe. De az a lényeg, hogy ezek a küldemények, amik jöttek-mentek Európában, tényleg egy ilyen úgynevezett megaswapperrel, aki naponta akár tényleg több tucat küldeményt is postára adott, és ezzel telt minden napja, az nagyon hatékonyan továbbította ezeket a játékokat, és ezekhez igazából elosztókhoz. Tehát egy-egy csapat, egy-egy swapperével tartotta a kapcsolatot, és állandóan másoltak, állandóan jöttek-mentek a csomagok, a küldeménybe persze egy csomó minden. Tehát nem csak a lemezek cseréltek gazdát azért, hanem ugye papírmagazinok, amiken azért mentek a toplisták, meg egy ilyen érdekesség, meg meghívók különböző partikra. Aztán érdekességként talán, hogy érmék, hiszen lehetett tudni, hogy Nyugat-Európában mondjuk a 2 frankos helyett tökéletesen működik a magyar 5 forintos, és hát akkor a svájci swappernek azért volt nagyon jó, mert hát küldjetek minél több 5 forintost, én küldök helyette egy-két svájci frankot, és akkor kapott rengeteg érmét, és azzal gyakorlatilag a telefonfülkék Nyugat-Európában hát órákig lehetett használni potom pénzért, és teleszórták kelet-európai érmékkel
a nyugat-európai telefonfülkéket ezek a hackerek. Tehát ez azért egy nagyon jó mozgatórugó volt, hogy mondjuk a kelet-európaiakkal swappeljen az ember, hogy küldözgessen érméket, hogy ezeket utána lehessen használni. De az egyik, akkor ezek a csomagok voltak, amiken bejöttek a szoftverek, a másik pedig léteztek ugye telefonvonalakon pedig BBS-ek, és akkor ezeket fel lehetett tárcsázni, és utána ez az internet elődjének lehetne talán mondani ezeket a csatornákat, azokon keresztül lehetett letölteni igazából szoftvereket. Ez is azért működött, csak külföldre telefonálni nagyon drága mulatság volt, úgyhogy vagy az volt, hogy fel kellett törni a posta, vagy fel kellett törni a telefonfülkéket, vagy valahogy meg kellett hackelni a telefonvonalat, amit használunk. Ugye azért ebbe a mozgalomba részt vett egy-két ilyen párt gyermek, meg unoka, meg olyan, akik közelebb ültek a tűzhöz, és akkor tudtak használni közigazgatási vonalakat, amikre utána rá lehetett akasztani ugye a modemeket, és akkor egyszer be lehetett tárcsázni tengeren túli BBS-eket, és akkor egy-két órán keresztül ott töltögették le a szoftvereket, de hát ezzel horribilis költségeket okozva gyakorlatilag az intézményeknek. Na most ez ugye, hát ugyanakkor nem a swapperek meg a hackerek költsége volt, tehát ők már nevükből is ezt élvezték, tehát élvezték azt, hogy az érmékkel kikerülik a rendszert, élvezték azt, hogy a posta ingyen küldözgeti a leveleiket, mert nyilván meghackelték a bélyegeket is, ingyen próbálták használni a telefonvonalakat, ingyen igyekeztek használni az egyetemi gépeket, úgyhogy ezek azért megvoltak, és ezek kicsit ez is mozgatta az egészet, hogy ez működjön. A bélyeg hackelés az egy nagyon érdekes művelet. Igazából semmi mást nem jelent, csak hogy papírragasztóval, vagy gyertyával, vagy valamilyen olyan anyaggal, amit könnyen le lehet oldani, vízzel praktikusan, vond be a bélyeget, és utána azt a postán már hiába pecsételik le. Amikor te a partnerettől ezt a bélyeget visszakapod, mert vissza fogja küldeni neked, akkor ezt le tudod mosni, és újra fel tudod ragasztani, és gyakorlatilag újra bekened, és újra felhasználható a bélyeg. Így a posta Európa szerte, minden posta, a magyar is, 100 számra vitte külföldre a leveleket úgy, hogy a swapperek egyszer vették meg ezeket a bélyegeket, és addig használták, amíg rongyá tehát szét nem esett darabjaira. Úgyhogy meg hát persze gyertya is működött, bár azt a pecsét azt szét tudta kenni, az nem volt olyan jó. A celofános leragasztást azt meg néha a postán mondták, hogy ezt azért ne. Tehát volt, aki megpróbálta celluxal leragasztani ugye a bélyeget, és akkor azt is, hogy hát azért nem lehet pecsételni. Viszont ha a papírragasztóval kente be az ember, ugye technokor ragasztó, meg egy-két ilyen kiváló vízzel oldható ragasztó volt, ha ezzel volt bekenve, akkor az olyan finom filmréteget vont a bélyegre, hogy nem lehetett észrevenni egyébként, hogy azon van bármi is, viszont vízzel a bélyeg egy az egybe lejött. Országon belül is kiterjedt volt a swappelés, mert egyrészt azokkal, akik nemzetközi kapcsolatokat tartottak, azokkal jó volt tartani a kapcsolatot. Nekik is abból jött a presztízs, hogy hát ők ugye importálnak valamit, akkor ők azt ugye otthon el tudják terjeszteni. Tehát a hálózati formája ennek megvolt, és Magyarországon a magyar swapperek is tényleg tucatszám csapatokhoz kapcsolódóan, tucatszám egymással is cserélgettek, és hát most mit mondjak, legalább egy 30 swapper aktívan működött, akiket így nagyobb aktív swappernek lehet mondani, tehát akik tényleg azzal töltötték a napjaikat, hogy reggel felkeltek, elmentek az iskolába, visszajöttek a suliból, akkor összeszedték a postaládájukból azt a 4-5-6-10-12 darab csomagot, ami aznap megérkezett, akkor ugye házi feladat helyett felbontották, mindéket megnézték, és akkor utána jött még a nagy művelet, hogy akkor neked ezt tovább kéne küldened, akkor kinek mit küldtem, akkor ez egy új dolog, ezt elküldöm a másik srácnak, haveromnak,
összemásolgatom azt, amit szeretnék küldeni egy lemezre, vagy egy lemezoldalra, attól függ, általában, hogy egy lemeznyi varez azért ment, úgyhogy azt összemásolgatta az ember, írt egy nótert, vagy írt egy levelet. Volt, aki egészen konkrétan meganótereket írt. Ez azt jelentette, hogy egy szövegfájl, mint hogy mi olvassuk most nem tudom, Word doksikat, csak ugye 8 bites számítógépeken nóterek, tehát ilyen kis szöveg megjelenítők. Ezekbe ugye megírta a levelet, egyszerre megírta 20 embernek, és akkor mindéket bevezette, hogy hát Szilvió, neked azt írom, hogy, és akkor 4-5 mondat, szevasz, remélem jól vagy, mit tudom én, hogy telik a katonaság, akkor következő embernek már ott alatta, és akkor mindenki csak kiválogatta, hogy a levélnek melyik része szól igazából neki, de közben értesült a többiekkel történő levelezésről is, úgyhogy hát van, aki ugye ezt megcsinált, ezt a küldést, és akkor el kellett készíteni, be kellett csomagolni, a lemeznek meg kellett csinálni a védelmét, azért ilyenkor lemezmerevítés, ilyesmi kellett, mert a Magyar Posta is előszeretettel gyűrte ugye ezeket a küldeményeket, úgyhogy ha jól emlékszem, nagyon jól működött a matematikai függvény gyűjtemény táblázatnak, vagy a könyvnek gyakorlatilag a borítója. Nekem is ugye borító nélkül ment már középiskolába egyébként ez, mert a borítót felhasználtam lemezmerevítésre, meg elkértem az összes osztálytársamtól, aki hajlandó volt ugye szétcincálni a könyvét, hogy a borító, vagy a lemezmerevítőnek használhassam a könyvborítót. Ugye azért meggyalázni nem minden könyvet akart az ember, de hát a függvénytáblázat jó volt anélkül is, hogy nem volt kemény fedeles borítása. Úgyhogy ezeket szépen összecsomagolt az ember, akkor belerakta a küldeménybe még, amit várt az illető, belerakott lemezbugyit esetleg, amit a csapatából készített valaki, rajzolt, ugye fénymásoltunk egy ilyen lemezborítót, hogy utána szétküldjük szintén a többieknek, és akkor grafikus munkája terjedhessen ezáltal, és tettünk még mellé néha érméket, vagy valami érdekes dolgot, és akkor szépen becsomagolva, bélyeg felragasztva, bélyeg bekenve, és hát mehetett a postára. Tehát egy ilyen csomagot arról lehetett a legjobban ismerni, hogy újságpapírban volt még csomagolva. Tehát semmi különösebb boríték jellege nem volt az egésznek, csak valahogy éppen össze volt csomagolva, össze volt ragasztva, föl volt ragasztva a bélyeg, és akkor hát igyekeztünk olvasható felületre írni a címet, hogy egyáltalán a posta kiszállítsa nekünk. És akkor van, aki ugye a központi feladókat használta, tehát ami az utcán volt, ugye a postaláda, hogy bedobja, és akkor viszi, de ugye annak meg volt 1-2 nap az ürítési ideje, ha tudni lehetett, hogy azt nem mindig viszik el, vagy nem olyan sűrűn, akkor inkább az ember besétált, és akkor föladta a postán, és odaadta a postás néninek, ő megnézte, hogy rendben, mindegyikkel rajta van a bélyeg, lepecsételte, és akkor mentek. Úgyhogy én például nem kaptam vissza egy csomagot sem úgy, hogy hát itt gyanús a bélyeg, vagy bármi más, hanem szépen a posta úgy, ahogy volt, elvitte. Van olyan magyarországi cracker, aki tényleg orbitális, tehát olyan szinten űzte, hogy a postára csak annyit, tehát felírták, nem tudom, Németországból jött egy csomagja, a srác csak annyit írt fel, hogy felírta a nick nevét. Tehát még csak az se, hogy hát nem tudom, XY-nak ment, hanem felírta a nick nevét, és így feladta a postán, és odaért hozzá. Mert a Magyar Posta már tudta, hogy hát ezt hova kell vinni, de olyan ingyen dolgozott a posta neki, hogy elképesztő. Tehát így soha tényleg így fillért nem fizetett ezekért a küldeményekért. De becsatlakozni azért viszonylag nehéz volt, főleg az elején, mert aki ezzel elkezdett komolyan foglalkozni, abban elkezdett felbuzogni a büszkeség, és azt mondta, hogy hát azért én majd megnézem, hogy kivel barátkozok, mert én azért már valaki vagyok ebben a kérdésben, tehát elindult egy kicsit az elitizmus, de hogyha az ember ügyes volt, meg kitartó, akkor a klub életben mellé tudott csapódni azokhoz, akiknek azért meg is próbált bizonyítani, hogy én azért már értek ám, hogy tudok örök életet állítani be játékokba, meg programoztam, figyeld, nézd meg, és akkor, hogyha persze a másik oldalról is volt felvevő készség, hogyha valaki ügyesnek tűnt, akkor persze azt be kell építeni a csapatba, mert ha jól rajzol,
akkor lehet vele logókat rajzoltatni, vagy lehet lemezbugyit rajzoltatni vele, vagy ha ügyesen programozik, akkor tényleg, hát akkor törni játékokat, amit importálunk, tegyen elé intrót, és akkor majd úgy küldözgetjük tovább, meg hát nyilván a krekkeléssel egy időben azért beindult valamennyire az is, hogy a számítógépen alkossunk azért valamit, meg mutassunk valamit ebből az egészből, amik mi vagyunk. Tehát egy-két magyarországi cracker csapat azért igyekezett külföldön is hírnevet szerezni magának, és mivel törésekkel viszonylag nehezen tudott, ezért az egy jó irány volt Magyarországról, hogy igényesebb intrókkal, meg több ilyen haveri dologgal, meg tényleg ilyen érmeküldözgetéssel, meg ilyesmivel próbáljon barátokat szerezni, és működött, azt lehet mondani, de ehhez akkor kellettek olyan emberek, akik ezt adott esetben ezt így szakmailag is segítették, és akkor így be lehetett viszont kerülni. Tehát úgy, hogy csak mindig játékokat akarok szerezni, akkor az olyan lejmolás volt, és az nem igazán ment. Tehát azt így hamar le is pattintották azokat az embereket. Igen, hamar kellett valamit mutatni ahhoz, hogy komolyan vegyék az embert. Hogy azért próbálkozzál még, kis köcsög, aztán majd gyere vissza, ha már tudsz valamit villantani, akkor majd foglalkozunk veled. Tudom én, volt olyan, hogy egy ilyen emeleti szobában ilyen elithelyiség, és akkor ott voltak a hot stuffok, és akkor oda csak egy-két ember mehetett fel, és őrök álltak a lépcsőnél, hogy ide nem jöhetsz, ide nem mehet be mindenki, meg. És hát ahhoz tényleg nagyon profinak kellett lenni, főleg az elején, hogy akkor ezek az emberek felfigyeljenek az ifjú az ifjú titánokra, és akkor ők is bekapcsolódhassanak ebbe az egészbe. Ilyen Magyarországról először, hát szerintem még a 80-as évek vége fele indult el azért egy kicsit az, hogy a fiatalok így kimehettek, és akkor bulizhattak egyet-egyet, főleg azok, akik a felsőbb körökhöz közelebb voltak. És hát jellemzően ugye akkor meghívták őket, gyertek el egy ilyen találkozóra, és akkor ezen a találkozón ezen ismerkedünk. És tehát azért ennek az underground közösségnek a partik, ezek eleinte ugye a copy partik, tehát másoló partik, azért jöttek össze az emberek, hogy rettenet mennyiségben lemásoljanak egymás anyagaiból. Ez azért voltak, és akkor oda meghívták persze a kelet-európaiakat is, hogy gyertek, hát hozzatok olcsó cigarettát, meg hozzatok, amennyit lehetett nyilván átvinni a határon, meg hozzatok érméket, meg tényleg kimentek szatyorszám, ugye vitték azokat az érméket, amiket fel lehetett használni. Ha olyan kellett, ami ugye másik szocialista országban voltak, olyat vittek, tehát meg volt az, hogy hol jó a dinár, hol jó a forint, és ugye ott már kint nyilván várták őket, és akkor ők így is, hogy mondjam, így is kapcsolódhattak ehhez az egészhez. És Magyarországról igazából aztán talán a swappeléssel maradtak benne a legtöbben ebben az egészben, tehát hogy ez minél több emberrel tartsam én a kapcsolatot, és legyek egy ilyen info hub, tehát hozzám sok ember küldje el az anyagokat, és akkor én még sok embernek tudjam továbbítani. Ezzel tényleg fel lehetett maradni a felszínen, anélkül is, hogy az ember igazán komoly ilyen cracker munkát végezzen. Magyarországon igazán a BBS-ek nem tudtak elterjedni. Akkoriban, ugye a 80-as évek vége felé sem volt egy nagy telefonpenetráció. Nem, egész egyszerűen a háztartások nagy részéből hiányzott még a telefon, nemhogy akkor bármilyen komoly infrastruktúrát felhúzni. Inkább swap vonalon mozogtak a magyar cracker csapatok. Hát ahhoz, hogy egy ilyen közösséget egyben tartsál, ahhoz azért kellett némi, hát mondjuk média. És ez a média, ez praktikusan először ugye újságokat jelentett. Tehát tényleg ilyen kezdetleges szövegszerkesztő szoftverekkel, vagy akár kézzel rajzoltan is készültek papírmagazinok, tehát ezek voltak az ilyen legkorábbiak, illegál magazin, meg van még egy-két ilyen, amik külföldön is ugye ezzel indultak, hogy akkor ezeket még küldözgették a levelekben.
tényleg meghívókkal, egy-egy vicces sztorival, meg hát listákkal, akkor címekkel, ugye, hogy kinek írják, kit keres. Ezekkel mentek az első ilyen papírmagazinok, viszont az volt a gond, hogy papírmagazinokat attól még fénymásolni kellett. Attól függetlenül, hogy Nyugat-Európában jobban hozzáfértek ezekhez a fénymásoló berendezésekhez, attól függetlenül még mindig nem volt olcsó mulatság, és azért a swapperek, meg a csapatok, a cracker csapatok is szeretek minél olcsóbban kihozni ilyen amúgy lényeges dolgokat, de hát szerették megkrekkelni az egészet, úgyhogy viszonylag hamar áttértek arra, hogy úgynevezett lemezmagazint készítsenek papírmagazin helyett, hogy ne kelljen fénymásolni. Ne legyen fénymásolási költség. Igazából nem maga a crackerek jöttek rá arra, hogy lemezmagazint kell, hanem talán valamelyik nyugat-európai ilyen újságkiadó kezdett el először ilyen digitális újságot csinálni, de nagyon hamar felkapták, hogy hát tehát a legegyszerűbb másolni nem a papírt lehet, hanem legegyszerűbben nem papírt lehet másolni, hanem programot. Ezért csináljuk meg programban mindazt, amit egyébként tudatni akarunk mondjuk a többiekkel, és akkor megszülettek a lemezmagazinok. A lemezmagazinoknak már a tartalma is bővebb lehetett. Tehát ott azért már lehetett tömlengeni, lehetett egész komoly cikkeket írni, lehetett véleményeket írni csapatokról, alkotásokról, crackerekről, játékokról, tényleg egyre híztak, azt lehet mondani a lemezmagazinok, tartalomra is, meg hát kialakult hamar, hogy hát akkor melyikek azok a magazinok, amiket érdemes követni, és ezeknek nyilván a terjesztése is beindult. Tehát a lemezmagazinok onnantól kezdve ilyen meghatározó információs bázisai voltak annak, ami történik a színen, és mindenki igényelte is, hogy igen, olvasok arról, hogy a csapatom hol helyezkedik el a ranking listákon, olvasok arról, hogy milyen partik várhatók hol, hogy arra fel tudja készülni. Azért Nyugat-Európában is ahhoz, hogy elmenjünk egy ilyen találkozóra, az azért fel kellett készülni, hogy hát na, akkor felkerekedünk, és akkor megyünk. Igaz, hogy a crackerek is szintén szerették azért olcsón megúszni az egészet, tehát jó pár helyen azért ment ez a vonatjegy hamisítás is, hogy ezzel ne legyen gond, hogy fél Európát át kell utazni, de hát ugye a zseppénz meg azért szűkös, úgyhogy tehát a magyar kollégák ebben is nagyot villantottak, meg ott a tarhálástól kezdve a stoppoláson át a vonatjegy hamisításig mindent bevetettek, és tényleg Európa számos országába el is jutottak, úgyhogy hogy alig vagy nem fizettek érte semmit. Tehát csak fogták a hátizsákot, és akkor elindultak, és mentek. Nem csak olyan embereket érdekelt a crack scene, akik ügyesek voltak programozásban, vagy jól rajzoltak, vagy tudtak már zenélni mondjuk a számítógépeken, hanem akik a közösségi szellemet találták meg ebben. Azt érezték jónak, és akkor de mondjuk kiderült, hogy mondjuk jó írói vénájuk van. Na most azt hamar lehetett alkalmazni, úgyhogy ők akkor kritikusként elkezdtek fellépni, és akkor csinálták lemezmagazinban ezeket a tartalmakat, és ezzel híreket meséltek a világból a többieknek. Egyfajta ilyen trubadúrok lettek ennek a témának a média munkásai, úgyhogy önmaguktól kezdték el kitölteni azt az űrt, ami tényleg meg is jelent, és igazából ezek meghatározó momentumai voltak a színnek, hiszen ha belegondolunk, akkor anyagi előny nem származott abból, hogy te ebbe a közösségben részt vettél, sokkal inkább hírnév alapú volt, meg hát ugye szórakozás. És mindegyikhez nagyon jól kapcsolódott az, hogy lemezmagazinokat olvastak, készítettek,
mert egyrészt érdekelt az, hogy engem, a csapatomat, a barátaimat, vagy valakit, akire felnézek, és nagyon jó, mit tudom én, intro készítőnek tartok, vagy nagyon jó crackernek tartok, akkor ő most hol helyezkedik el, van esetleg egy új törése, ami még nem jutott el hozzám, de a lemez magazinból már tudtam, hogy hát valaki megcsinálta, mit tudom én, 3 tréneresre a Last Ninját, és akkor azt valahogy be kell nekem szerezni, és tudtam egyébként írni a Swappernek, hogy hát bocs, de ha ez megvan, akkor nekem legközelebb ezt küld el, mert ez érdekel. És ez sokszor előbb odaérhetett, mondjuk egy lemezmagazinnal, amit maga a produktum. Rendes piaci értelembe vett újságok, azok valahol a belépőt is jelenthették ezt felé, hiszen információt szerezhettél, hogy van egy copy party, ahova te elmész és elmehetsz, és akkor hát, ha sikerül szerezni egy-két jó játékot, és nem kell a proszolktól megvenned, csak oda kell menni, egyébként is jól érzed magad, és beszerzed ezt a játékot, amire nagyon vágysz, mert már hallottad, hogy van ilyen. Ezek a magazinok, ezek szinte kivétel nélkül abból az import játék halmazból dolgoztak, amit a crackerek hoztak be Magyarországra. Tehát mind az 576, akik mögött egyébként ugyanúgy egy cracker csapat áll, tehát a Reds nevű cracker csapat tagjaiból alakult később ugye ennek a magazinnak a szerkesztőstábja, és ők kiléptek a piacra, a könyvpiacra, a magyarországi újság vagy magazinpiacra, és akkor kitöltötték ezt az űrt. Kicsit más volt talán a KOV, ott ugye volt egyfajta ilyen ötlet, hogy csináljunk egy ilyen hiánypótló magazint, de ugyanakkor a működésükhöz elengedhetetlen volt, hogy crackerekkel tartsák a kapcsolatot, és a legnagyobb magyarországi crackerek azok szállították nekik folyamatosan ezeket a tartalmakat, amiről utána játékleírás lehetett készíteni. Egyébként is ezért ugye ment oda-vissza az, hogy azért a magazin segítette azért valamennyivel a crackereket, meg hát nyilván nekik is ez egy presztízs volt, hogy akkor egy jó kis magyarországi újság, az igazából tőlük várja azt, hogy hát ellássák szoftverrel, meg ellássák információval. Úgyhogy már az első Kovév könyvet, ha megnézzük mondjuk, ez egy érdekesség, hogy volt benne egy cikk C64 demókról, tehát olyan irányban mozdult el a tartalom is, hogy készült konkrétan olyan informatikai tartalom, ami már nem kapcsolódott a játékokhoz, pedig kőkemény a játék magazin volt azért a KOV is, meg az évkönyv is annak készült. Mi az igazság mondom, hogy már harmadik generációsok vagyunk, úgyhogy mi azokhoz tartoztunk, akik a sornak a legvégén álltunk mindig, akik be akartak kerülni egy ilyen copy partira, és aki szóval előttünk csukták be valahol mindig az ajtót. Tehát ez is egy rettenetesen frusztráló dolog volt, hogy tényleg korán menjünk, mert akkor még talán még addigra nem fárad el a kollega, vagy esetleg a gépet, amit cipelünk, azt is rákapcsolhatjuk, a hálózatra lesz tévé, de általában nem volt, tehát a nagyobb ilyen klubokban ott fixen, ha az ember újként oda vetődött, akkor kellett ügyeskedni ahhoz, hogy az embert azért legalább ráköszönjenek, vagy megszólítsák, vagy akarsz valamit, vagy nem csak a szemetet szeded, vagy azért nehéz azt elgondolni manapság, amikor ugye hát a klubélet nem egy jellemzője a közösségi megnyilvánulásoknak. Nehéz azt elképzelni, hogy akkoriban ilyen tömegek próbáltak a számítógépeikhez játékot szerezni így. Tehát a boltokba, és el kell képzelni azt, hogy a boltokba most bemegy az ember, azt vesz szoftvert, vagy megrendeli az interneten, vagy nem tudom, akkoriban semmilyen nem volt. Tehát vagy oda mentél egy copy partira, és nagy nehezen a doboz lemezeidre valamit rá tudtál másoltatni valakivel,
vagy ugye megrendelted tényleg postán, és akkor elküldözgették neked. Egész egyszerűen rettenetesen nehéz volt szoftverhez jutni, ö, és ezek voltak, tehát nem volt más, nem volt bolt, ahova te bement, és akkor leakasztottad a játékot, és elvitted, és az tényleg nagyon igaz, hogy copy partira egyáltalán bejutni, az külön. Ha bejutottál is, mert azt mondtad, hogy nem viszel számítógépet, hanem csak odamész a dobozlemezkéddel, akkor is ott bolyonghatott az ember, meg nézhette, hogy mit csinálnak, meg milyen játékkal játszanak ott, meg mit tudom én, és nem igazán álltak szóba az emberrel. Tehát nagy nehezen, és akkor otthon tényleg próbáltál valamit csinálni, hogy majd megmutassad, hogy hát én most már milyen ügyes vagyok. Ezt a játékot le tudom másolni, pedig védelem van rajta, vagy nekem úgy volt meg, és akkor oda mentél, és akkor mondtad, és akkor vagy érdekelte őket, vagy nem. Úgyhogy ez még szerencse is kellett ráadásul szerintem. Én úgy vagyok vele, szerintem főleg itt Budapesten, ahol nagyon jó volt a klubélet, itt nagyon sok embernek az lett a tapasztalata, elment, és akkor engem az egész nem érdekel, ilyen kőbunkókkal, amik itt ülnek, aztán az embernek köszönni is akarnak, meg azt hiszik, hogy ők nem is tudom, ilyen félistenként lebegtek a padló fölött, hogy ezekkel én nem is akarok semmit, mert nem is érdekel annyira az egész, úgyhogy ugyanakkor másokat meg roppantó motivált, hogy én nekem ez fontos, és ebből én akarok valamit csinálni, ebből én része akarok lenni, mert ez egy nagyon új dolog, meg nagyon jó dolog, és ki volt feszítve az ember, hogy tényleg akkor ő alkosson valami, mutasson magából valamit, hogy ért hozzá, ért a számítógéphez, ért az informatikához. És ha az ember így megkérdezgeti szerintem azokat, akik végül is közelebb jutottak, akkor mindenki el tudja mondani azt, hogy én ezt próbáltam mutatni magamról, megpróbáltam azt, és tehát mindenkinek van valami, amivel ő aztán végül is felkeltette a figyelmét annak, aki keresztül utána kapcsolódni tudott ehhez az egészhez. Magyarországon volt néhány cracker csapat, akik tényleg jó külföldi kapcsolatokat tartottak fenn. Volt néhány magyarországi csapat, főleg vidékiek, akik szintén úgy swappelgettek külföldiekkel is már, de nagyjából inkább a hazai kapcsolattartásban vettek részt, a vidéki klubokat működtették, és akkor azért voltak a vérkeringésben. Mindegyikükről el lehetett mondani, valamennyire értettek ahhoz, amit csináltak. Viszont nem mindenki volt mint profi programozó. Tehát a crackerek magát a crackelést egy bizonyos szint fölött már azért elég komoly hardware ismerettel lehetett csak megcsinálni. Nem az volt, hogy én most tényleg átírok egy byte-ot, és akkor készen vagyok, hanem azért kódrészleteket kellett felismerni, átírni, ugye visszafejteni egyáltalán, és akkor itt gépi kódról beszélünk, tehát nem az, hogy a forráskódját megkaptuk valaminek, hanem konkrétan a gépi kódból kellett kitalálni, hogy az mit csinál, és akkor én ezt az egészet megkerüljem, betegyek egy másik kódrészletet helyette, ezt a kódrészletet, ezt utána valahogy ki is mentsem a háttértárra, aztán utána nyilván még megcsinálom a magam kis beállítgatásait, az egészhez fűzzek egy intrót, hogy megmutassam, hogy mégis ezt én csináltam. Egy bizonyos szint felett ehhez azért profi programozó kellett, akinek ez mondjuk a kis ujjában van, vagy könnyebben megy neki, és nem minden crackernek ment. Ez ilyen szempontból szét is ment az egész azokra, akik azért komolyabb dolgokat csinálgattak a számítógépen, megismerték jobban a grafikai processzorát a számítógépeknek, a gépi kódot jobban értették, de nekik egy idő után meg maga a crackelés nem volt egy nagy kihívás. Azért a játékok egy része ugyanazokat a metódusokat használta, nem tudom, az életnek a tárolására, vagy az energiaszintek tárolására. Nem volt egy nagy kunst hozzátenni egy trénert egy játékhoz, ami a tréner ugye azt jelenti, hogy örök életet választhatsz ki maga, mondjuk interaktív tréner, tehát kiválaszthatsz, hogy egyáltalán szeretnék-e örök életet,
vagy nem, szeretnék-e örök időt, vagy nem, tehát ezeket a trénereket beállítani sem volt már olyan nagy kunst, kihívás. Viszont egy jó kezdőképernyőt összerakni, az már azért bonyolultabb volt. Ahhoz, hogy jól nézzen ki. Eleinte még elég egyszerű kis megoldások működtek. Egy-egy sprite, felirat, mondjuk nem nézett ki olyan jól, meg lopott zene volt benne, mert Rob Hubbardnak az egyik zenét tették bele mondjuk, de nem volt olyan nagy kaland, aztán idő után megjelent erre az igényesség, hogy egy magára valamit adó csapat, ráadásul Magyarországon annyira nem is tudunk nagyot villantani ugye originál játékokkal, azért legalább mutassunk valami mást. És el is indult egyfajta ilyen minőségi igény, hogy olyan csináljon a csapat, amivel ő meg tudja különböztetni magát, vagy amivel több. És mivel krekkelni már nem nagyon tudott, vagy egyáltalán a helyzet miatt nem nagyon tudott, ezért inkább ilyen intrókat készített. Az intrókból meg idő után ugye demók lettek. A korai demók azok még gyakorlatilag egymás mögé fűzött intrók voltak, és egy-egy intró nézzen ki jól. Ennyi volt az összeelvárás. Ez a csapatok nevébe is időnként megjelent a quality, vagy bármi más ilyen szlogenekkel próbálták magukat megkülönböztetni, hogy hát ők akkor valami dizájnos, meg menő dolgot csinálnak, még mindig ugyanazon a számítógépen. És persze egy Swappernek meg mindegy volt, hogy egy jól kinéző demót küldözget, vagy egy olyan játékot, ami már lehet, hogy egyébként megvan valakinek, és talán ott fordult át egy kicsit, hogy tartalom kellett. Tehát amikor a 90-es évek elején igazából lecsökkent azért az originál játékoknak a száma, már jó részt megtörtek mindent, és sokkal kevesebb volt a kiadott játék, az évente kiadott játék, akkor ahhoz, hogy az egyébként felszaporodó cracker csapatok, azok tudjanak valami release-t kiadni, meg egyáltalán a swapperék tudjanak tényleg milyen hot stuffokat küldözgetni, ahhoz ez pont jól jött, hogy akkor lehet olyat is küldeni, ami nem a piacról jön, hanem magából a közösségből. Úgyhogy ezek így egymást erősítették, ezek a folyamatok, és ezzel aztán azok is a helyükre kerültek, akiknek már nem jelentett mondjuk kihívást az, hogy egy játékban ők valamit átállítsanak, vagy beállítsanak. Azok a piacosok, akik megjelentek a Petőfi Csarnoknál voltak ilyen nagyobb piacok, meg nyilván lengyel piacok, meg más vidéki ilyen nagyobb piacokon megjelentek a szoftverárusok is persze. Ők jellemzően rendelkeztek valami jó kis kapcsolattal, írtózatos mennyiségben másolták le a kazettákat, vagy a lemezeket, és akkor ezeket árulgatták pénzért. Elég komoly piaci űrt töltöttek be szerintem, és viszont szerintem jóval kevesebben keresték ezeket a csatornákat. Lehetett azért, voltak azt mondta, hogy elmegyek, veszek valami lemezt, de a vásárlás valahogy nem jött át. Tehát amikor tudtad, hogy lehet másolni ingyen a havertól az iskolába, meg lehet másolni a komputerkarácsonyon, meg lehet másolni a csokiban, meg egyáltalán viszonylag potonpénzért lehetett rendelgetni azért ezeken a programküldő szolgálatokon keresztül, akkor azért nem a piacra mentél először a szoftverért, de volt. Tehát tényleg, és talán inkább az ilyen idősebb korosztály az, aki ment a piacra és kereste, meg akinek talán ezek a megoldások annyira nem feküdtek, azok is elképzelhetően mentek, és akkor vásároltak, de inkább az ilyen egyszerűbb userek, vagy az új felhasználók, azok, akik mondjuk vásároltak konkrétan piacon fekete árustól szoftvert, és nem keresték ezeket a csatornákat. Nagyon hamar elindult az, hogy a magazinokba keressünk, hogy ki hirdet, vagy keressük meg a klubot, ahova elmehetünk.
szinte, vagy ki az az iskolába, aki tudjuk, hogy van neki, és akkor milyen játékai vannak, és akkor mondd már, hogy milyen játékai vannak, hozd be a listádat, és akkor átnézzük, és akkor az nekem nincs meg, figyelj, de nekem meg van ilyen, lehet, hogy ez meg neked kell, és akkor nyilván ott lehetett cserélgetni. Gyere át, mit tudom én, majd csönges fel, majd... úgyhogy ez először szerintem így ment, és akkor a piacozás része az engem igazából annyira nem is érintett meg. Tudtam, hogy van, meg láttam is rá példát. Én például nem, így nem szereztem be sose szoftvert, mert valahogy nem volt. Nem volt rá igényem. Tudtam, hogy amit ő ott árul, azt lehet, hogy várok egy hetet, azt valahogy megszerzem, de most akkor pénzt nem fogok érte adni. Ráadásul ugye a pénz a legkevesebb. Érdekes, az egyik legkomolyabb kóder most a világban, ugye a Cenzor csapatnak az egyik fő vezetője, az egy magyar srác, egy svédországi magyar srác, ugye Bob, de ugyanakkor a crackereknél is nagyon-nagyon komolyan jegyeztek egy Mr. Z nevű crackert, aki elvileg ugyanúgy egy külföldre szakadt magyar fiatal volt, vagy hát ott felnőtt magyar fiatal volt, és a triád csapatban, jól emlékszem, és így fejben. Ez ilyen érdekes, hogy ott is ott voltunk ezekben a jelenségekben. Meg hát maga az, hogy Magyarországon az informatikának az elterjedése kapcsán, egyáltalán egy egész iparágnak a beágyazódása kapcsán ennyire fiatal generáció vett részt, nem tudatosan, de valahol meg elengedhetetlen, meg megkerülhetetlen módon abba, hogy eljussunk oda, ahol most vagyunk. Tehát nem az állam, nem a tudományos akadémiának a programja alapján, nem is tudom, gazdasági tervek szerint, hanem egész egyszerűen fiatalok játékokat akartak maguknak, barátokat akartak szerezni, világot akartak látni, és ezzel gyakorlatilag megteremtették a magyarországi szoftver piacnak, meg a szoftver iparágnak az alapjait, hogy itthon is legyenek a kompjúterhez alkalmazások, itthon is legyenek játékok. Ők ezt brahiból megoldották. Úgyhogy közben senki nem tudott róla, az állam azt se tudta, mi van, a posta ingyen dolgozott nekik, a telefontárság nem értette, hogy ezek a nemzetközi hívások, ezek mi a fenének vannak, meg miért nem lehet ezeket már letiltani, meg egyáltalán. Úgyhogy ilyen szempontból ez egy roppant. Én ezt egy nagyon érdekes dolognak látom. A magyarországi, ha azt mondjuk, hogy most az informatika a mindennapjaink része, akkor ahogy az informatika a mindennapjaink része lett, annak van egy ilyen furcsa bája, hogy a fiatalok szerettek volna játszani, meg barátkozni. És abban a rendszerben, amikor maga az állam nem tette oda a fiataloknak, hogy hát megszervezzük a ti életeteket, és akkor a ti életetek az teljes lesz. Ugye manapság már gyerekeket is tervezik, hogy mit csináljanak a gyerekek, meg hogy hogyan lesz nekik, mit tudom én, akár szünidei programjuk, vagy hogyan lesz nekik, nem is tudom, iskola utáni fakultációjuk, meg más dolog. Mi generációnk az a saját igényére alapozva egész egyszerűen behozta Magyarországra az informatikát. Szó szerint. Az egészben az, hogy te híres legyél, te elismert legyél, felkerüljél úgynevezett rankingekre, ranking listákra. A küldeményekben néha csak egy olyan nóter jött, amiben fel voltak sorolva ilyen cracker csapatok. Tehát 1-től 10-ig ott volt egy cracker csapat lista. Az egyik swapper, vagy egy másik cracker, egy színtag azt mondta, hogy ő most rangsorolja, hogy szerinte kik a legjobbak. És ez annyira elkezdte érdekelni egyébként a közösséget, a meghatározó emberektől egyébként, akik később ugyan lemezmagazinok szerkesztői lettek,
elkezdték igényelni, hogy hát, na mit mond, ott a rankingekbe ki van benne. És sokszor csak ezek a listák keringtek, hogy hát ott figyeled, ott a csapatunk rankingbe, tudod, tehát már 10-ek vagyunk, meg már felkúztunk, nem is tudom meddig, meg már jegyeznek minket, tudod, tehát ez valami rémfontos volt, aztán később persze a lemezmagazinokkal megjelent az is, hogy top listák voltak, tehát ott már nem csak az volt, hogy ki a legjobb cracker csapat, hanem az is ott volt, hogy ki a legjobb programozó, ki a legjobb kóder, ki a legjobb grafikus, és hát ebbe is presztízs volt azért, még Magyarországon is megvolt, hogy Magyarországon ki az a 20-25 grafikus, aki dolgozik, és hogy ott a listára fölkerülni, utána minél följebb eljutni, és hát ezért dolgozni nyilván, hogy ott minél magasabban legyek. És akkor top listát szinte mindenre lehetett csinálni, tehát a legjobb demókra, a legjobb törésekre, a legjobb kóder, a legjobb barát, mindenféle ilyen listák voltak, hogy ki a legjobb haver. És akkor ott voltak a legjobb haverek, akikkel nyilván hatalmasokat lehetett bulizni partikon, meg akik legnagyobb őrültségeket csinálták, mert nyilván voltak, tehát azért az sem... Egy ilyen buliba, ugye főleg a 80-as évek végén azért még, még egész komoly ilyen rendőri atrocitásokba is átmehetett, hogy futottak szanaszét ugye a partizók, mert túlzásba vitték a dolgokat, meg behúzták a telefonfülkéből a telefonvezetéket, és akkor mikor a Matáv kiszólt, hogy hát valami gond van azzal a telefonfülkével, és akkor megnézték, hogy valami ezzel tényleg van, mert a közösségi házba vezet a telefonvezeték, akkor nyilván akkor szaladni kellett, mert utána már rendőrök jöttek, hogy itt valakik ugye rongálták a köztulajdont, és hát volt, aki rendőrautóba töltött el az estét. Commodore 64-en nem volt olyan, hogy milyen másolásvédelem miatt, vagy szerzői jogok miatt a szoftvereket, vagy bárkit is veszély fenyegetett volna. Az a PC-s világba kezdődött el, talán még a Windowsokkal, hogy hát nem szabad őket másolni, meg a BSH, ahogy megalakult, annak is 94 körül volt, vagy nem, 95, inkább valami ilyesmi, 94 körül talán, hogy ugye a 3.1-es Windows-t azért nem másoljuk már a Petőfi csarnok, meg ne ott vegyük meg mit tudom én, hanem legyen az is, akkor már rendesen piacgazdaságként legyen az is vásárolt szoftver, de a 80-as évek végén semmi, meg Commodore 64-en szinte végig semmi ilyesmi nem volt. Magyarországon az egy-két kiadott játék, ami megjelent, tehát főleg magyar fejlesztőktől, akár a Newcomer, vagy a Wasted Time, vagy ezek mind eladtak valamennyi példányt, és igazából pont annyit, amennyit terveztek, vagy még akár többet is, és bőven elég volt, és nem foglalkoztak azzal, hogy a szerzői jogi védelemmel mi a probléma. Egész egyszerűen Commodore 64-en ez nem volt. Kelet-Európában semennyire sem probléma fókuszában. Nyugat-Európában igen, mert ott ugye megszülettek maguk a másolásvédelmek, meg hát világszerte is nyilván ennek azért üldözték a crackereket, hackereket, főleg a korai telefonhálózatokon. Azért nem véletlen, hogy megváltoztak a szavak, essek helyett zék kerültek be bizonyos szavakba, meg betűk helyett számok, pont azért, hogy kódolják valamennyire az üzeneteket is, esetleg amikor leveleztek vagy egymással ugye egymásnak üzengettek, minél nehezebb legyen visszafejteni. Most éppen 2 cracker beszéli meg azt, hogy hát szerzett egy originát, és ugyanazon a napon fogja kiadni a játékot, mint a kiadó maga. Tehát ezek voltak a nullanapos release-ek, ugye, amiket megszerzett a cracker, beépülve gyakorlatilag általában ezekbe a szoftver cégekbe, és már akkor fel volt törve a játék, amikor még nem adták ki. És akkor az volt a presztízs, hogy amelyik nap megvolt, ma jelenik meg az új játék, és akkor még aznap kiadták a tört változatát is. Én nagyon szerencsésnek tartom magam, hogy ebben az egészben részt vehettem. Nagyon szerencsésnek gondolom
magát a generációmat, hogy egy ilyen forradalmi dologban még valami minimális szerep jutott is rám. Nem voltunk valahol főszereplői ennek sosem, viszont én úgy látom, hogy ez egy fontos folyamat volt, és nagyon jó volt részt venni benne, meg ebben a nem éreztük magunkat elveszve, izgalmas volt. Szokták volt mondani a mostani fiatalokra, hogy hát nem mennek ki focizni a pályára, meg tényleg nincs közösségi életük, telefonnal elnyomkodják, és akkor digitális világban élik a mindennapjaikat. És valahol ez velünk kezdődött, de az igaz, hogy mi tényleg nem, hát ugyanúgy lejártunk focizni a Grundra, meg sokáig kimaradtunk, és akkor addig dumáltunk, meg tervezgettünk, meg éltük a tinédzserek mindennapjait, de valahol közben bejött ez az informatika dolog, és még én is megérhettem azt, hogy elmentem utána egy nagymamámékhoz elmentem nyaralni, és akkor vittem magammal a Commodore 64-emet, aztán hát a nagyi nem volt ahhoz hozzászokva, hogy reggel bejönnek a fiatalok a faluból, és akkor este alig lehet kirakni őket, mert addig játszani kell a, nem tudom, Microprose Soccerrel, meg mutasd még milyen játékaid vannak, meg mit tudom én, és akkor a városból jött fiatal, én voltam a menő, meg hát utána próbált ki a biciklimet, meg mint süteményt kaptam, meg mert én voltam a városi fiú, aki jött a számítógépével, és akkor azok a fiatalok, akik meg jöttek játszani, akkor marha jó dolognak gondolták. Aztán játszottunk egy ideig, azt utána mentünk ugyanúgy focizni, de hogy tényleg egy izgalmas jelenség volt, és jó volt benne. Nem is nagyon mondanám azt, hogy úgy Isten igazából ki lehetne cserélni bármire, és úgy érzem teljesnek a gyermekkoromat is, hogy ez így kitöltötte azt, ami meg volt az az izgalom, ami aztán végül is a pályára el is vitt valahol, az informatikai pályán kötöttem ki, és azt nem tudom, hogy a következő generációnak majd mi lesz, vagy hogy lesz, vagy lesz-e ilyen jó, mert szerintem az azt megelőző generációnak se volt annyira jó, meg az újakat nem tudom, hogy az új generációnak mennyire jó, mennyire nem, ők ezt hogyan fogják megélni. Én azt tudom, hogy én nagyon örülök neki, hogy ez a fiatalságom része volt. És még egy kicsit sajnálom is, hogy a harmadik generáció, tehát ott voltunk igazából már az elejétől kezdve, de valahol mi mindig egy kicsit lecsúsztunk. Ugye már azzal, hogy vidékiek vagyunk, de még a második generációsok még ott mozogtak körülöttünk, meg nyilván be tudtunk volna kapcsolódni, csak közben meg mi még nem tettük, hanem igazából a harmadik generációba kapcsolódtunk mi be ebbe az egész színéletbe. De hát addigra meg ugyanazokat megcsináltuk kicsiben, mint a többiek. Hát nekünk is már volt magazint csináltunk, csak mi ott a városban, meg a kerületben, meg a többi helyen terjesztettük ezeket az újságokat, ami senki nem volt nyilván kíváncsi, de hogy csináltunk ilyesmit, tehát már általános iskolában szerkesztettünk újságot, meg csináltunk játékokat nyilván, amit megmutattunk a szüleiknek, hogy figyeld, milyen jó, és akkor nagyon jó ez. És akkor ők azért annyira nem ugráltak. Nekem is mostanában mutogat a lányom, hogy mit csinált Minecraftben, meg mit tudom én, és akkor jó, oké, ügyes vagy, de nem ugyanaz, mint ha én csinálnám, meg hát nyilván ő marhára örül neki, én meg hát valószínűleg hasonló dolgokat érzek, mint amit a szüleim, hogy jó, hát megcsinálta, ügyes a gyerek, jó van, de hogy az hogy csinálta, vagy miért, vagy mit tudom, az most annyira nem érdekelte az embert, és hát nekünk meg pont az hiányzott, hogy amit csinálunk, akkor azt ugyanúgy elismerjék, és ezt hozta be ez a közösség, hogyha tényleg olyan közösségbe ül nyilván az ember, ahol azt elismerik, ott jól érzi magát, és mi jól éreztük magunkat ebbe a világba, ebbe a közegbe. Volt is olyan eset, hogy magyarországi srácoknak a munkáját így megpróbálták, hát nem egész konkrétan megbízták őket, hogy adják el a játékot,
és akkor utána, utána nyilván lett bölkrekkelés. Szóval, amennyire én tudom, a KOV-ban megjelent Wasted Time című játék, ennek készült egy angol változata, meg egy magyar változata. Szerintem egész jó játék lett, de érdekes, hogy ezt is ugye az mellett, hogy a KOV megjelentette, az mellett megpróbálták eladni külföldön, és amúgy mivel nem volt rossz játék, ezért voltak is egész komoly esélyek, és megbízták az egyik magyarországi cracker srácot, hogy hát akkor létszi a kapcsolataiddal, mert hát, hogy ugye a crackernek a haverja, az egyébként pont annál a szoftver stúdiónál dolgozik, ahonnan egyébként a nullanapos release-ek jönnek is. Oda esetleg el lehetne adni a játékot, és oda lett neki adva a szoftver, hogy próbáld meg eladni, vagy szerezzünk rá valamiféle kiadót. Aztán hát nem lett belőle kiadás, hanem lett belőle crackelt varez. És akkor ez nyilván ellentéteket szült. Meg hát volt még másik játék is, volt Amöba játék, meg egy-két ilyen más kísérlet. A Liberatornak nevű játéknak volt még egy olyan változata, ami szintén igazából maga próba változat, tehát a preview változat lett megtörve, és akkor kiadva. Az hamar kiderült, hogy ez nem működik. Tehát Magyarországon ez nem működik. Odaadjuk a magyar crackereknek a játékot, és akkor ők majd ezt külföldön majd értékesítik, vagy szereznek neki kiadót. Ez eleinte gondolták, hogy menni fog, egy esetben sem működött, tehát mindig az lett belőle, hogy ebből a játékból ebből crack lett, és akkor nyilván sértődés. Meg valahol az is, hogy van olyan játék, ami el se készült, mert azt mondták, hogy jó, hát akkor nem csinálom meg, mert úgyhogy ez ilyen szempontból ilyen szomorú része az egésznek. Ami még érdekes, hogy ami még hajtotta az egészet, az az, hogy a toplistákon aztán idő után már az volt, hogy nem csak demokratikusan el kéne dönteni, hogy szavazzuk meg, hogy ki a legjobb, vagy ha egy-egy meghatározó ember azt mondja, hogy hát most a Fairlight az egyik legjobb csapat, és ez nem kérdés, az még mindig kevés volt, hanem volt arra egy ilyen igény, hogy valahogy azért mérjük, hogy ki mit tett le az asztalra. Ha most egy csapat kiadott tényleg 2-3 ilyen nullanapos cracket, az nehogy elsikkadjon, mondjuk azért, mert nem elég jó a swapperük. És ugye bejöttek ezek a különböző pontozások. Tehát, hogy pontokat lehet gyűjteni azért, hogy te eredeti release törtél, te nullanapos release törtél, vagy lehetőleg minél hamarabb, te trénelted a játékot, akkor nem csak egy tréner tettél bele, hanem többet, akkor interaktív tréner tettél bele, intrót fűztél elé, az intróra azért ki is néz valahogy, meg másolásvédelmet le kellett szedni, vagy nem, tömörítettél a játékon, vagy nem, akkor hát szóval voltak ezek a paraméterek, amik azért valamennyire megadták azt, hogy egy törés az mennyire minőségi. És ezekre utána kialakítottak egy pontrendszert, és egész komolyan elkezdték pontozni a különböző töréseket ezek alapján, és ugye egy hónapon belül, vagy egy valamilyen időszakon belül befutott töréseket, azokat ellátták ezekkel a pontokkal, és igazából egy idő után ezek a pont értékek azok, amik megszabták, hogy még abban a hónapban ki volt a legjobb cracker csapat, és nem feltétlenül az, akire mondjuk rámondták, hogy ők a legkirályabbak. Úgyhogy ez azért egy ilyen minőségi ugrás volt még a top listákban. Hát aztán a vége felé már volt olyan, az egyik legnagyobb karriert befutott magyar csapat a Cromance volt, akik azért a top listák elején el tudták hódítani azért egyszer-kétszer a top listáknak az elejét, és ez egy nagy szó ebben a körben, azt lehet mondani. Főleg, hogy kelet-európai bázisú csapatként, aztán gyűjtöttek egyébként nyugat-európai, külföldi, meg még amerikai tagokat is, és akkor a csapat azért idáig eljutott az ismeretlen Kelet-Európából. De általában a diszk magazinok mindegyike valamiféle toplistát csinált, vagy szavazással, és akkor szavlapokat küldözgetett szét,
Ja, az mellett, hogy lemezbugyit küldözgetett, meg Vareszt, meg minden mást, az mellett küldött szavlapot is, és ezeket a szavlapokat ugyanúgy várta vissza, hogy akkor légy szíves, szavazzál. De a crackereknél ez a pontozási rendszer, ez hát sokkal kifinomultabb volt ilyen szempontból, és volt egy-két meghatározó lap, vagy Disz magazin igazából, akik ezzel foglalkoztak. A Vandaliz Newsnak a mai napig működik egyébként a crack toplistája. Igaz, hogy ugye manapság már nem olyan irtózatos mennyiségű crackkel kell foglalkozniuk, mint régen, de igazából ugyanazon elv alapján ugyanúgy pontozzák a mai napig a crackeket, és pontozzák. Tehát volt egy-két meghatározó Disz magazin, és ezek a Disz magazinok, ezek csinálták, ezek készítették el azokat a táblázatokat, ami alapján lehetett tudni, hogy akkor most egész pontosan a különböző crackek alapján kik a legjobb csapatok. Tényleg meg volt az egy-két Disz mag, amit figyeltek akkor, hogy mint mérvadó lapok. Aztán persze bejöttek olyan diszmagazinok is, akik annyira nem a crackkel foglalkoztak, mert annak ugye megvolt a vonulata, tehát ha most a legjobb diszmagazinok tényleg elkészítik a crack listát, most én is csináltok egy crack listát, mert észreveszek egy törést, amit ők nem vettek bele, és akkor az én crack listám az jobb, de nem nagyon lehetett felnőni ezekre, hanem inkább akkor ment az, hogy az egyik elkezdett inkább a demo színvonallal foglalkozni, a másik inkább, nem tudom, mondjuk német volt, és akkor németországi ilyen speciális dolgokkal is foglalkozott egy kicsit, tehát egy picit ezzel próbálták inkább megkülönböztetni magukat a lemezújságok, hogy mi a tartalmi részük. Úgyhogy inkább az volt, hogy volt egy-két meghatározó lemezmagazin crack vonalon, és akkor abból értesültek arról a többiek, hogy hát hogy alakult az a havi Varesz piac, meg pontszámok. Vannak olyan úti beszámolók, amiket tényleg ugyanúgy nagyon tud derülni az ember, hogy kimentek tényleg egy forint nélkül a fiatalok, és akkor hogyan utazták be Európát. Tehát ez valahol mindig buli. Tehát az, hogy van, aki elindul most is toppal, hogy akkor bejárom Európát, és ez egy jó móka lehet a végén. De az, hogy akkor tényleg fölkerekedtek a fiatalok, kimentek Helsinkibe, és akkor ott bekopogtak ugye a címet azt tudták, mert benn volt a lemezmagazinokban, hát vele szveppelt, mit tudom én, és akkor délután 3 órakor 3 magyar srác bekopogott a film barátjához, aki kinyitott az ajtót, és hát ti meg kik vagytok. És akkor hát jöttünk Magyarországról, és akkor igen, és akkor most mit csináljak veletek? Vagy nem tudom, most mi volt az ötlet. És akkor mondták, hogy hát ők itt pár napot itt aludnának, hogyha nem gond, mert hát haza nem tudnak menni. És akkor hát jó, akkor gyertek. És akkor ott tényleg így pár napot bekkeltek, aztán az volt, hogy akkor gyűjtöttek egy kis pénzt, tudom, üres üvegeket, meg persze tarháltak egy kis pénzt, aztán mentek tovább a következő címhez, hogy hát akkor meglátogatjuk őt is, és akkor bulizunk. Aztán hát így bejárni igazából Európát, meg fellógni a vonatokra, meg azért ezek mind izgalmas élmények tudnak lenni. Van egy-két ilyen, hát annak idején ilyen scene warnak mondták, tehát hogy ilyen konfliktus szituáció csapatok között, egymás között, ugye. Ez az elitizmus sokszor odáig fajult, hogy kifejezetten így utálkoztak egymással, hogy ő már túl sokat képzel magáról, és akkor már egy bunkó. És azért a legnagyobbakat persze azokat meg mindenki irigyelte, hogy hát van hát az szóval előfordult, hogy lerudalták egymás postaládáját, meg azért az sem volt ritka, hogy lemezmagazinokban vagy más fórumokon egymást savazták, és ment azért a cikizés, meg a kivagyiság. Hát a másik oldalról ugyanúgy, tehát a másik oldalról megment a lémerezés, ugye ezek még kis semmit nem tudnak, meg majd, ha majd letesznek valamit az asztalra, akkor majd úgyhogy
ugye ezekből azért időnként születtek érdekes szituációk, meg izgalmas jelenetek, úgyhogy aktív, azt lehetett mondani, aktív közösségi élet volt. Tehát nem csak minden szép volt, meg happy volt, meg mindenki szeretett mindenkit, hanem mentek ezek a rivalizálások, meg ha belegondolunk, akkor valahol versenyszellem volt. Tehát azért legyünk jobbak, mint a másik csapat, akkor ugye ők azért, van egy csomó nemzetközi kapcsolatuk, és akkor azt hiszik, hogy ők a valakik, de mi meg többet, mi meg még több kapcsolattal fogunk rendelkezni, és nagyon érdekes, hogy az ember nem csak azzal tudott igazából a színen hírnevet szerezni, hogy ahogy mondtam, hogy sok értett valami a programozáshoz, vagy jól rajzolt, vagy ilyenek. Ezek segíthették az embert, de volt olyan, aki egész egyszerűen csak érdekelte az egész, és megpróbált mondjuk minél több emberrel kapcsolatot teremteni. És ahogy ugye mondtam, hogy voltak ilyen megaszwapperek, és a megaszwapperek, ezek tényleg rengeteg emberrel tartották a kapcsolatot. És nem is nagyon állt másból nem is tudom, meddig lehetett ezt úgy csinálni, én is csináltam azért egy jó másfél évig, amíg erről szóltak a napok, hogy hát jöttek a csomagok, és akkor készítettem, és akkor adtam fel. De hogy ezt nagy üzembe csinálni, ez valami rettenetesen sok meló volt. Tehát fiatalként ezzel foglalkozni, ez nagyon emberpróbáló volt, de volt, aki ezt kőkeményen tolta. Tehát ez megállás nélkül. Tehát így mondták, hogy a lemezt adsz a kezébe, akkor már lemásolta. Tehát és volt is ilyen sztori, hogy hát egyszer kitalálták, hogy egy játék, megjelent egy új játék, és akkor most jött be Magyarországra, és hogy odaadták az egyik swapper srácnak, hogy hát figyelj, ez nagyon hot var ezt gyorsan küldem mindenkinek. De igazából nem csináltak más, csak megszerkesztettek egy lemez directory-t, tehát ugye nem volt mögötte tartalom, csak maga a lemez listája volt megszerkesztve. Valaki betöltötte a lemezlistát, akkor azt láttam, mintha lenne tartalom a lemezen, de nem volt, csak a lista volt megszerkesztve, mert nem mutattak sehova a pointerek, nem lehetett tölteni semmit a lemezről, csak maga a directory. És ugye betöltötték a directory-t, a srácnak figyeld, az új játék, második rész, küldem minden haverodnak, és akkor megszivatták, mert szerencsétlen tényleg elküldte az összes létező kontaktjának, de egy nagy, semmi nem volt a lemezen, egy üres lemez volt, csak a directory volt megszerkesztve, az meg blama volt. Úgyhogy de amit igazából ki akartam hozni az egészből, hogy a csapatok úgy voltak vele, hogy kell a jó programozó, meg kell egy jó cracker, de ami a legjobban kell, az egy jó swapper. Mert egy jó swapper nélkül nem ismernek meg. Ez mint ma napság a média, vagy nem tudom. Tehát ha nincs egy jó swapper a csapatnak, akkor nem hallanak rólunk, a mi anyagaink nem mennek el sehová, mi meg alig szerzünk, nem tudunk bekapcsolódni a vérkeringésbe. Tehát igazából a jó swapperek, és nem is egy, hanem legyen 2 vagy 3 nagy swapper a csapatban, és akkor velük legyünk benne a vérkeringésbe. Ők adják nekünk ezeket a dolgokat, vagy ha mi csinálunk valamit, akkor azt küldjék szét mindenhova, lehetőleg minél gyorsabban. Na most ez azért melós volt, és az is igaz, hogy hát jó swappereket találni, vagy azokat a csapatba foglalkoztatni, az is külön kihívás volt, hogy találjunk tényleg olyan embert, aki elvetemült módon erre rászánja a fél fiatalságát, hogy másolja a lemezeket, meg csomagolja a küldeményeket, és akkor ezzel segíti ugye a csapatnak a népszerűségét, meg az ismertségét kicsit felhajtani. Úgyhogy ez egészen addig, amíg az internet meg nem jelent, addig a swapperek azok a nagy kincsei voltak a csapatoknak, hogy az ismertségüket valahogy fenntartani, meg részt venni egyáltalán ebben az egészben. Minden a swappereken keresztül érkezett be, minden információ a swappereken keresztül hagyta el a csapatot, úgyhogy ők voltak gyakorlatilag az interfészei a csapatoknak. Ugyanakkor meg jó fejnek is kellett lenni, tehát
azért ott egy ilyen szociális készsége volt azért a swappereknek. Az mellett, hogy ezt csinálták, az mellett volt egyfajta ilyen szociális készségük, meg ilyen ilyen haverkodó stílusuk azért gyakran volt, hogy öröm volt velük levelezni. Tehát jó levelező társak is voltak. Azért. Nem az volt, hogy írtak 2 sort, hanem azért tudták, hogy kivel leveleznek. Tehát ők voltak azok, akikkel különösen is szeretett esetleg így levelezni az ember. Volt egy-két olyan megaszwapper, hogy hát ha kaptál tőle küldést, de nem voltál rajta a nóterében, nem voltál rajta a meganóterben, nem szerepeltetett, mint nem is tudom, mint akinek üzen. Csak neked is föladta, mert be volt a címlistájába. Úgyhogy persze az is presztízs volt, hogy na, akkor mondott legalább 2 mondatot, mert ha belegondolunk, aznap elküldte 20 embernek, és rászánt legalább annyit, hogy írt 2 mondatot, hogy szevasz, hogy vagy, mit tudom én, mikor jön már az új, nem tudom, demótok, vagy lesz-e újra találkozótok, és akkor legalább kaptál tőle valami információt, tudtad, hogy foglalkozott veled. Úgyhogy, meg hát persze, aki kifejezetten hosszú levelezéseket folytatott az ember, azokkal meg aztán végképp kialakultott egy ilyen baráti kapcsolat. Nekem is volt egy-két nagyon aktív levelezőtársam, akikkel tényleg jó oldalakon keresztül leveleztünk, így, vagy papíron, vagy nóterben tényleg hosszan beszélgettük, vitattuk az élet dolgait, és akkor így mélyítettük gyakorlatilag a barátságot, és talán nem is annyira a csereberélés volt a lényeg, hanem hogy levelezzünk, és akkor ez meglegyen. Úgyhogy ez így variálódott a kettő között, azért csapódott.